találtam az interneten egy fantasztikus karácsonyi dísz ötletet. Ez arra jó, hogyha esetleg nem akarunk karácsonyfát állítani, nincsen rá helyünk, vagy szeretnénk egy másik helyiségbe is némi karácsonyi dekorációt, mint itt például nálunk, akkor erre tökéletesen alkalmas, és nem kell hozzá más, mint néhány ág, némi festék és egy kis drót. A legtöbb hozzávalót megint az erdőben gyűjtöttem, néhány esztétikusan gírbe-gúrba, de alapvetően egyenes ágat szedtem össze, mint Munkácsi Rőzse gyűjtő asszonya. Az ágakat alaposan letisztítottam egy gyökérkefe segítségével. Ezek után minden ágat lefestettem ezüst színű akril spréfestékkel, hagytam száradni egy kicsit, majd 15 perc elteltével némi elefántcsont színű spréfestékkel is megdolgoztam. Ezt a réteget már nem olyan alaposan vittem fel, ugyanis a célom az volt, hogy csak egy kicsit ráfedjek az ezüstre. Ezúttal 20 perc száradási időt hagytam a műnek, és újra nekiestem a kefére. Ennek köszönhetően volt, ahol a fa eredeti színe, volt, ahol az ezüst, máshol meg a fehér szín bukkant elő, izgalmas, kicsit kopott hatást eredményezve. Mivel időközben lement a nap és a hőmérséklet is sokkal jobb, beköltöztem a négy fal közé. Itt szépen kifektettem az ágakat, úgy, hogy a kívánt karácsonyfa formát adják. Eredetileg az volt az elképzelésem, hogy a drótot egyszerűen körbe tekerem az ágakon, és így függesztem fel az egészet. Ez azonban nem vált be, úgyhogy inkább szögeket vertem az ágakba, és ezekre tekertem rá a drótot. Így sokkal könnyebben lehet szintezni, és a szögekre rá is lehet akasztani a díszeket. Ezt némi totojázás követte, amíg az ágakat szintbe igazgattuk, de ez sem tartott tovább néhány percnél. Kezdődhetett a díszítés. Ehhez felhasználtuk az erdőben gyűjtött mohát és tobozokat is, meg néhány szép ezüst és vörös karácsonyfadíszt. A fenyőágakból pedig elkészült a fa csúcsa. Jöhet a díszkivilágítás, és persze, az elmaradhatatlan csillag. És egy javaslat a végére. Először tegyétek fel az izzókat, és csak aztán a díszeket, úgy sokkal könnyebb lesz. Boldog karácsonyt mindenkinek!